Novák István Bűdiné, Alföldi Laura, Talián Tamás és Ványai Árpád egy különleges népzenei közösség oszlopos tagjai. A Hegyalja Folk zenekar 2014-ben egy országos tárogatós találkozó fellépése után alakult zenekarrá. Ez a népi együttes öröm és hobbi zenélésnek indult, azonban a tagok annyira jól érezték magukat a koncerteken, fesztiválokon, hogy azóta klippeket is készítenek a közönség nagy örömére. Az ötlet az menet közben született, ugyanis eredetileg a Hegyalja Folk zenekar népi formációként indult, tehát mi ténylegesen népzenekar voltunk, mégpedig moldvai és gyimesi népzenét játszó népzenekar, ahol én furuján és kobzán játszottam. Ez a kobzáról érdemes tudni, hogy egy ilyen nagyon archaikus, landszerű hangszer, ami napjainkban csak a moldvai népzenében maradt fenn. Aztán, ahogy tellett múlott az idő, a tagok cserélődtek a zenekarban, úgy egyre inkább áttevődött a hangsúly a modern, poppos, rockos hangzásra. Ezek a hangszerek megtanulása, ez már fiatalkorban elkezdődött? Köszönöm a kérdést. Őszintén válaszolok rá, nem. A dolog ott kezdődött, hogy én nagyon szerettem volna tárogatózni, és amikor elkezdtem tárogatózni, az én tárogatós barátom Ringer Pista bácsi, aki nagyon sokat segített nekem, és köszönet érte, ő mindig a népzenéről beszélt, hogy a népzene az milyen értékes, a népzene az milyen jó, és annyit beszélt nekem róla, hogy a végén én ezt elhittem. És elkezdtem hallgatni, kutatni a népzenét, aztán népi hangszereken is játszani, de hát ez egy olyan 5-10 éve folyamat volt az életemben. Vannak olyan stílusjegyek a hangszerkezelésben is, amiket nem lehet autodidakta módon megtanulni, csak úgy, hogyha az ember mint egy élő zeneként más valakitől megtanulja. Igen, volt ilyen, a Szabó Gyula barátom, ő egy szenzációs népi furujás, és én tőle nagyon sokat tanultam. Az a helyzet, hogy amikor személyi változások következtében ő megvált a zenekartól, én akkor nagyon meg is ijedtem, hiszen ketten voltunk furujások, és ő volt a virtuóz és jó furujás, én meg voltam a második furujás, és egyszer csak én lettem a furujás a zenekarban, ez egy hatalmas felelősség volt, és próbáltam azt leutánozni, ahogyan ő fújt, és azokat a stílusjegyeket megtartani, több-kevesebb sikerrel, megmondom őszintén. A népi formáció 2014-ben csak moldvai és gimesi népzenét játszott, azonban ahogyan cserélődtek a tagok, úgy változott meg a zenék hangzásvilága is. Krajnyák István furuján, kobzán és gitáron is játszik. Pontosan behatárolható, 2014-ben, és ez is a tárogatózáshoz köthető, ugyanis rendszeresen minden évben Szerencsén tartják az országos tárogatós találkozót, ahol a tárogató egyesület elnöke Nagy Csaba felkért minket, hogy muzsikáljunk a tárogatós találkozón a barátaimmal, és akkor abban a pillanatban, amint kiderült, hogy mi ott egy csoportként, zenekarként fogunk muzsikálni, tehát abban a pillanatban alakultunk zenekarrá. Ez 2014 tavasza volt, és 2014 szeptemberében léptünk így fel. Nehéz volt ez a döntés, hogy akkor lehetne tovább folytatni, nem csak erre az egy fellépésre szóljon ez a formáció? Azért nem volt nehéz a döntés, mert mindannyian szerettük és élveztük az együtt muzsikálást. Tehát az együtt zenélés az egy ilyen nagyon különleges élmény az embereknél, és hogyha valakit ez megérint, akkor nem akarja abba hagyni. No, ezzel így voltunk mi is a Hegyalja Folk zenekarral, és amikor megcsináltuk a utólag is úgy ítélem, hogy sikeres koncertünket, akkor utána teljesen természetes volt, és fel sem merült, hogy ezt mi abba hagyjuk. Egy-egy zenekari tag mögött segítő szándékkal ott áll a családja, mert az ő rovásukra vesszük el az időt, az ő rovásukra tesszük bele az energiát, de szerencsére ez valamennyi zenekari tag esetében megvalósul, és családi támogatással tudjuk csinálni a zenekart. Tehát nehéz, de a kérdésére adott válaszom röviden, igen, összeegyeztethető. Az együtt zenélésnek nagyon sok pozitív hozadéka van, hiszen ezek a dallamok felszabadítják még akár próba közben is a zenészeket. Nagyon sok érzelmi töbletet ad a tagoknak a közös muzsikálás és a közönség által közvetített szeretet is feltölti őket. Annyi érzelmi töbletet, annyi lelki töbletet ad egyáltalán az együttzenélés, a közönséggel való kommunikáció, az, amikor egy-egy népi dallamot sikerül olyan modern hangzással ötvöznünk, amire úgy érezzük, hogy no, ezt eltaláltuk, no, ez valóban hallgatható a mai fül számára is. A felvezetőben elhangzott, hogy a 21. században nem hallgatják
olyan nagy számban a népi lemezeket, a régi népi hangzást. Igen, ez valóban így van, és én ezen gondolkoztam, már aközben, miközben a kérdés elhangzott, hogy nem kellene, hogy ez olyan furcsa legyen nekünk. Ugyanis az a pop vagy rock zene, amiket hallgattunk, azok mind nagyon-nagyon erősen népi gyökerűek, vagy ír népzenében, vagy a néger blues, rhythm and bluesban gyökerezik. És abból alakult ki, hát tessék megnézni egy-egy mai futós lágert, hogy milyen dallam és ritmus világ, de hogyha lehántjuk ezeknek a daloknak a burkát, akkor ott a mélyén meglátjuk, hogy valóban ott vannak ezek a gyökerek. Miért ne tehetnénk ugyanezt meg a magyar népzenével? Hiszen van egy olyan nagyon-nagyon gazdag népzenei kincsünk, amiről én úgy tudom, hogy páratlan, és a világon nincs még ilyen. Köszönettel Bartók Bélának, Kodály Zoltánnak és a többi népzenei gyűjtőnek, hogy ez egy olyan ősforrás, ami kimeríthetetlen, és bármikor fordulhatunk hozzá. És ugyanakkor mi magyar emberek sajátunknak érezzük. Tehát akkor, amikor egy-egy dallamot, egy-egy ilyen, hát elsősorban táncdallamokra gondolok, egy-egy népi táncdallamot egy magyar ember meghall, akkor ugye egy kicsit elkezd benne valami mocorogni. Mint minden együttes életében, a Hegyalja Folknál is voltak személyi változások, folyamatosan cserélődtek a tagok. Büdini Alföldi Laura, a frontember 2 évvel ezelőtt csatlakozott a fiúkhoz egy kis örömzenélésre, amit azóta fontos fellépések követtek. A tagcserék következtében a hangzásvilág is megváltozott, amellyel megpróbálják a fiatalokat is megszólítani. Tagcserék voltak, és a tagcserék következtében alakult ki a jelenlegi arculatunk. Elsősorban a tagok személye, illetve a hangszer határozza meg a hangzásunkat. Hát a Hegyalja Folk énekesnője Büdini Alföldi Laura, a gitárosunk Ványai Árpád, a basszusgitárosunk Talián Tamás, és én, Kranyák István, én vagyok az, aki némelykor, ha a népi hangszernek kell megszólalnia, akkor a népi hangszert szólaltatom meg, ha pedig egy kicsit modernebb hangzást produkálunk, akkor a gitárokat. A Borsod-Abaúj-Zemplén megyei fesztiválokra is nagy szeretettel hívják a Hegyalja Folk zenekart, amit mi sem bizonyít jobban, mint az, hogy mindig megtelik nézőkkel, szórakozni vágyókkal a színpad előtti tér, ha ők zenélnek. Hogy mennyire a fesztiválokra való, úgymond ez a zene, azt leginkább talán nem is a Hegyalja Folk zenekar igazolja, hanem azok a nagy népzenekarok, népi folkrock hangzást megjelenítő zenekarok, akik sikerrel lépnek fel egyéb nagyobb fesztiválokon is. Hát mi tulajdonképpen beálltunk ebbe a sorba, és megpróbáljuk mi is megismertetni ezt a muzsikát. Próbálunk, sokat próbálunk, de ahogyan az előbb válaszoltam a kérdésére, hogy az egész zenekar tulajdonképpen családi támogatással működik, hát a próbák is úgy kell, hogy működjenek, hiszen nagyon nehezen tudjuk összeegyeztetni a napi teendőink mellett, hogy mikor is hogyan próbáljunk. Az előbb említettem a zenekar tagjait, a zenekar tagjai közül 3 szerencsések vagyunk, és viszont Talián Tamás basszusgitáros barátunk, aki ugyancsak szerencsé, de Dunaföldváron tanít egy zeneiskolában, tehát vele az ő személye miatt ritkábban tudunk próbálni, viszont cserébe ő az egyetlen professzionális muzsikus a zenekarban, tehát ő villámgyorsan megtanulja a darabot, villámgyorsan elkészíti a saját részét, és nagyon könnyű próbálni. Egyébként pontosan a nehézségek miatt általában este 8 után szoktunk próbálni, vagy a hétvégén, tehát a szombat és a vasárnap, és ezért is említettem a családi támogatást, hiszen amikor az ember azt mondja a családjának, hogy na most a vasárnap délután arról fog szólni, hogy én folkrock zenét zenélek a barátaimmal, ahhoz nagy megértés kell. De meg tudjuk oldani, egy kis jó szándékkal, akarattal ez még mindig sikerült. A népi együttes frontembere, vagyis énekese Büdini Alföldi Laura 2 éve csatlakozott a közösséghez, amelyben nagyon jól érzi magát. 2 gyermekes anyukaként is kiválóan helyt áll a színpadon is, a fellépésekre a kicsik és a férje is elkísérik. Laurának a zenekarba való kerülése is kalandosra sikerült, amelyről szívesen osztotta meg emlékeit. Az én odakeveredésem, ez mai napig számomra is egy ilyen folyamatos flow élmény egyébként, és kicsit még mindig ilyen meglepő visszanéznem. Én hát már ugye két éve volt nyáron, a második évet
töltjük együtt a fiúkkal, és egy egészen meglepő, érdekes helyzetbe jött egy hívás egyszer csak egy nagyon régi ismerőstől. Nekem ugye köztudottan van két kisfiam, még most is egészen kicsik, és én akkor is az otthon ülő anyukák életét éltem, amikor jött egy hívás. És köztudott az is, hogy annak idején nagyon fontos kikapcsolódás és hobbi volt számomra az éneklés. Egészen kiskoromtól az énekkarnak tagja voltam, aztán szívesen töltöttem a délutánokat gimnáziumi éveim alatt is éneklése, de ez ott ugye ez megszakadt a tanulás kapcsán. És amikor kaptam ezt a lehetőséget, akkor engem a boci-boci tarkában és hasonlókban merült ki az éneklésem már a két kisgyerek mellett. És nagyon meglepő volt, hogy egyáltalán valakinek eszébe jutottam. Már az első híváskor, mikor megadtam az lehetőségemet Istvánnak, vele vettük fel először is a kapcsolatot, akkor kialakult egy, tehát egy kellemes beszélgetés kapcsán kialakult már az összhang, én úgy gondolom, és a reménytelenek bizalmával én úgy voltam, hogy hát jó, megbeszéltük, rábeszéltük egymást, hogy találkozunk, beszéljük át szóban, hogy miről is szólna ez az egész. A zenekart én nem ismertem előtte, és úgy összességében egy kis rálátást mondom, oké, menjünk, beszéljük, meglátjuk. Én még viccesen szoktam is mondani, hogy a húgom volt az, aki elvitt, mondtam, hogy figyelj, menj egy kört, mi beszélünk egy pár szót, és igazából nem hiszem, hogy ennek lesz realitás a két kisgyerek mellett. Hát ebből lett egy két órás, nagyon jó beszélgetés, egy két órás próba kerekedett az egészből, és úgy gondolom, hogy azonnal összhangba kerültünk a csapattal, és az az igazi jó érzés már akkor elkapott, hogy ez nekem tetszik, hogy ez hiányzik, ez mindig is kikapcsolt, és egy jó hobbi volt, és elfoglaltság, jól esett ezt feleleveníteni. Úgyhogy így alakult, hogy akkor, hát akkor próbáljuk meg. Akkor volt kilátásban két fellépésük, amire feltétlenül kellett már a besegítésem. Hát akkor mondom, arra betanulok. De hogy akkor még jöttek újabb lehetőségek, akkor kaptuk meg a TV fellépést is azon az őszön, hát akkor azt már megint csak nem hagyhatjuk ki. És akkor így ez az áramlott, ez a flow, így ahogy felültem rá, így vitt, és mai napig nem bánom, mert ez egy jó csapat, és nagyon jó, hogy benne lehetek. A család is egyrészt látta, hogy milyen jó hatással van rám, hogy milyen közegbe kerülnék, hogy ez a kikapcsolódási forma, ez egy igényes produktummal jár, tehát ez nagyon fontos ebben a mi zenekarunkban szerintem, hogy igazi hangszerekkel, igényesen, szívből, szeretettel csináljuk, és ez meglátszik rajta, és a támogatásukról azonnal biztosítottak szerencsére, úgyhogy húgom is ment még egy pár kört, és így alakult, hogy jól alakult. Műdini Alföldi Laura életében már középiskolában fontos szerepet játszott az éneklés. 4 éven keresztül volt az énekkar tagja, és magánénekórákat is vett a helyes technika és hangképzés elsajátításáért. Az ifjú tehetségnek ez az elfoglaltság mindig egy különleges kikapcsolódást jelentett. Tanultam, tehát maga a zeneszeretet az sokat adott hozzá, és az énekkarban is nyilván tanulja az ember, de az nem olyan professzionális. A gimnázium évek alatt tehát az énekkarban is és magánéneket is tanultam. Igen, úgyhogy akkor még ugye nem olyan lelkülete és nem olyan megfontoltsággal, mint ahogy szoktuk ott mondani, hogy idősebb fejjel már másképp csinálná az ember, vagy másképp tenné bele az energiát, és mi egymás, de én akkoriban is inkább na hát azért mégis a gimnáziumban mi úgy tinédzsel az ember, úgy a lelki részét fogtam meg a dolognak, hogy jól esett kiénekelni, akárhogy is jött, csak menjen, csináljuk, énekeljük, de azt hiszem, hogy jó alapokat adott, tehát azért a légzéstechnikát mi egymást már ott azért el tudtuk sajátítani, és ezeket próbálom most visszahozni. Az ifjú tehetség nagyon jól érzi magát a színpadon, azonban egy egészséges izgalom mindig van benne, amíg el nem indul a zene. Az első fellépése elég nehéznek bizonyult, hiszen azon a napon 2 koncertjük is volt, amelyre szívesen emlékezett vissza. Hát az nem is akármilyen volt, mert az volt talán a dupla fellépés, tehát hogy egy napra 2 is esett, és én nem tudom ki, hogy van vele, nekem jót tesz egy minimális kis drukk és lámpalázat, nem is tudom, hogy mondhatnám-e.
Amint felléptünk, vagy fellépünk mai napig a színpadra, ott csak az a jófajta kis vizsgadruk és lámpaláz van. Én úgy emlékszem vissza az elsőre is, hogy ezt éreztem. Jobban izgultam azon, hogy a 2-3 éves négy fal közé beszorultságom után a beszéd mennyire fog menni, de nem volt gond, tehát úgy ez az áramlás, ez ott is úgy elkísért, meg hát nyilván ez egy, tehát a fellépés is egy csapatmunka, mert ugye az énekes adja az arculatot, viszem a beszédet, nyilván frontemberként funkcionálok, de valahol mégis megvan a színpadon is az, hogy mi egy négyes egység vagyunk, és segítjük egymást ott is, úgyhogy a fiúk támogatása is, meg tényleg a visszajelzés a közönségből az úgy viszi akkor a dolgokat a jó irányba, én úgy érzem, úgyhogy már az eleje is nagyon jól indult. Nagyon rugalmasak a gyerekek, ezt sok témában szokták mondani, hogy hát rugalmasak mi egymás, és tényleg. Tehát, hogy úgy tapsolnak, élvezik nagyon. Nekem inkább ami érdekesség volt, mikor szülők voltak. Mert akkor volt olyan dal szövegünk is, amikor úgy oda néztem, jól mondom, nem, hogy elérzékenyüljük majd a dal közepén, úgyhogy ilyen érzelmek vannak, de hát ez erről szól, és pont ez teszi emberivé szerintem. Úgyhogy a gyerekek is, családtagok is, ugye büszkék nyilván, és hát plusz többletet ad, csak vigyázni kell vele, mint mondtam, hogy elérzékenyülni nem szabad akármikor, de mindenképpen jó érzés, és tehát szerintem, aki kiáll színpadra és ezt csinálja, az valahol meg akarja magát mutatni, és várja a visszajelzést, és mi szeretjük, hogyha van visszajelzés, és az jó. Márpedig általában ezt tapasztaljuk szerencsére. A frontember minden dalt nagyon szeret, azonban a megzenésített versek állnak hozzá a legközelebb. Ezek az új hangzásvilágú dallamok egy pályázat miatt születtek meg, amit a közönség is nagyon megszeretett az elmúlt időszakban. Egy-két kedvencem az, hogy már kialakult. Konferáláskor is szoktam emlegetni az egyiket, ami a családnak a nagy kedvence, amit a fiúk, mint mondtam, rokkosnak neveznek. Nekem a dallam az, ami nagyon meg tud fogni egy dalban. Nagyon sok vers megzenésítésünk van az utóbbi időkben, amivel megint csak azt gondolom, hogy értéket adunk. És ezért az egyik új kedvencem most egy Reményik Sándor feldolgozás, aminek a dallama már a tanulás közben teljes dallamtapadást okozott, úgyhogy nekem az most a személyes kedvencem, engem leginkább az fog meg. Nyilván a dalszöveg is fontos, a népzenénél azt tetszik, amikor már ismerem valahonnan, és ezért jó feleleveníteni, a verseknél nyilván a dalszöveget is figyelembe veszi az ember, de a dallam az nagyon el tud varázsolni, és azt tud vinni magával, úgyhogy nekem most ez az egyik személyes kedvencem, ami most karácsonykor került ki a nagy közönség elé. Ványai Árpád Krajnyák István felkérésére érkezett a zenekarba, ő lett a Hegyalja Folk egyik gitárosa. Az új dallamok mindig közös megegyezéssel születnek meg, és mindenki hozzáteszi a saját ötletét a próbák során. Hát a dalokat általában István kezdeményezi, hogy miket fogunk játszani, vagy miket szeretnénk, és általában ő is hangszereli, és mindenki hozzáteszi a saját dolgait, beleszól, vagy esetleg korrigálunk rajta, de a fő irányulat azt István határozza meg általában a dalokkal kapcsolatban. Hát keresünk az utat tulajdonképpen, hogy mi lenne az az út, amit mi szeretnénk végigjárni, és ehhez kapcsolódnak az ilyen dolgok, hogy többféle irányba nézelődünk. Meg volt egyszer egy pályázat, ami elvitt minket ebbe az irányba, egy verset kellett megzenésíteni, és erre felfigyeltünk, és akkor úgy gondoltuk, hogy megpróbáljuk ezt a vonalat is, és ez így jutottunk el a versek megzenésítéshez, ami megtetszett a zenekarnak, mert azóta egyre több verset megzenésítettünk. Ványai Árpád nem a népi dallamvilágban nőtt fel, hiszen nagy kedvence a Black Sabbath és Ozzy Osbourne, azonban nagyon jól érzi magát ebben a különleges közösségben. A próbák időpontjának a megtalálása nem könnyű feladat a zenekar életében, hiszen mindenkinek van civil foglalkozása, családja. Engem is István keresett meg, ugyanis régi ismerősök vagyunk, nagyon régen zenéltünk együtt, éveken át, és ő megkeresett, amikor egy gitárost kerestek, és én természetesen egyből igen mondtam, azóta együtt próbálunk, együtt zenélünk, ez körülbelül már 4 éve tart, reméljük még sokáig fog tartani,
A legutóbbi megzenésített versükhöz videóklip is készült, amely nagyon elnyerte a közönségük tetszését. A tagok változásával a dalok stílusjegye is változott, azonban a moldvai gimesi népzene is nagy súllyal szerepel a színes repertoárban. Természetesen a klipre szükség van, hogy lássanak minket, hogy él a zenekar, létezünk, dolgozunk. Erre szükség van. Hát nyilván több időbe telik elkészíteni, mint magát a klippet megnézni, tehát nem annyi idő az elkészítése, de ezek olyan dolgok, amiket szeretünk csinálni, és örömmel telik az az idő is, amit ezzel eltöltünk. Csak így decemberben, s ne csak így.